Köszöntöm kedves nézőinket! A Galga mentén épülő ökofalu Európai Uniós példának számít. A 90-es években a megszűnt termelőszövetkezetből biogazdaság lett, ahol mint minden rendes gazdaságban a növénytermesztés és állattenyésztés mellett élelmiszerfeldolgozással is foglalkoznak. A farm munkát ad a helybelieknek. A mellé épülő ökofaluban pedig mindent hasznosítanak, amit a természet megad. Ám ami a legfontosabb építőerő az emberek között, az a közösség. Tájba illő házak nádtetővel, oszlopos tornáccal, szőlőlugassal. Ezek mai lakóházak, csak az építőanyag hagyományos. Aki itt vesztelket, annak vállalnia kell, hogy természetes anyagokat használ az építkezéshez. Mindenkinek vállalnia kell az ökológiai rendszerünket, a lakás, hogy minél jobban természetes anyagokból legyenek, különböző szendvicsfal szerkezetet, illetve megengedett bontott anyagokból építkezhetnek. Ez nagyon-nagyon fontos a mi részünkről, az, hogy betartsák az emberek azt, hogy minél kevesebb energiát és helyben kitermelt építési anyagot hasznosítsanak. Úgynevezett szendvics technológiát használunk, egy sor vályog, egy kis bála szalma és megint egy sor vályog. Így készül, ez egy 63-as, 70 centi vastag falat ad. Ezeknek a megépítése nem olcsóbb, mint akár egy szokványos építkezés, ha csak kalákába össze nem fognak az emberek, de viszont a fenntarthatás ezeknek a lakásoknak is egészségi szempontból megfizethetetlen. Ebben az ökofaluban saját vízhálózatot építettek ki, és a vizet innen, ebből a több mint 80 méteres kútból nyerik. A harmadik vízadó rétegből jön, akár palackozhatnánk is olyan tisztaságú, úgyhogy úgy gondolom, hogy az ökofalu területén, akik itt vesznek telket és itt élnek, minden lehetőség megvan arra, hogy egészségesen és önfenntarthatóan tudjanak élni. A szennyvizeinket is saját magunk kezeljük, egy zárt rendszerbe, csatornarendszerbe, egy tározóba helyezzük őket, de mielőtt a csatornából átlépne tározóba, egy kis helyi közműpótló berendezésen megy keresztül, ez egy ellenveniszapos, illetve baktériumtörzsel ellátott, majd onnat kerül egy nagy gyökérzónás területre a szennyünk, ami még további tisztuláson megy keresztül, ezért a tározó tóba már 98% tisztaságú víz fog érkezni. Az már nem nevezhető szennyvíznek. A megtisztított víz öntözésre is alkalmas. Így mellé egy sajátos növényház épül, ami később munkahelyeket jelent majd. Ez egy permakultúra. Ez 1 hektáros területet próbálunk egy kísérleti céllal létrehozni, illetve a külső föld, szántóföldi, illetve a konyhakerti növényeket már fenntarthatólag kezeljük, de ami a hátam mögött van üvegház, ez állattartásra is, palántázásra is, és egy akvafóniás rendszeren épül. Nagyon-nagyon lényeges ennél, hogy egy legyező formában épült meg, délre nyitott, és északra szűkül. Félig földbe vájt, és egy patkó alakú növényzet fogja körbevenni, ami biztosítja a mikroklímát neki. Pluszban, amit még itt el lehet mondani, ez a nagy tó a szennyvíztisztító tavunknak a túlfolyó részét biztosítja, és egy csepegtető rendszerrel még azt újra hasznosítjuk. Szóval a szennyvízünket 3-szoros formában, 4-szeres formában tudjuk hasznosítani. Ezek a szélkerekek a vízforgatást végzik. Az itt épülő 50 kW-os szélerőmű pedig a falu áramellátásáról gondoskodik majd. A falu továbbiakban még távhővel van ellátva, ami faelgázosító kazánnal fog működni, és ha meg lesz itt a 20-22 család, akkor nagyon gazdaságosan és környezetkímélően tudjuk fűteni a lakásainkat. A hagyományos családi házak közé jókora társasház is épült. Ez is vályogból, szalmából, fazsindejes tetővel. És mivel minden helyben készül, így a fazsinde is, mégpedig lucfenyőből. Igyekszünk a jelenlegi megszokott tetőfedőanyagoktól eltérően egy viszonylag hagyományos építési rendszert kialakítani. Ennek része
a fából készült tető is, az úgynevezett zsindely. De ez mitől lesz tartós? Tartós lesz a növényi olajban áztatástól is, és tartós a felrakási módtól is, ugyanakkor a régi tetők is tartósak voltak a mók idejében. Ez is tartós lesz. Krisztián szívesen dolgozik itt, mert úgy érzi, értéket teremt. Szerény véleményem szerint az ilyen ökofaluknak nagyobb lesz a létjogosultságuk az évek múltával, már csak azért is, mert valójában azt hiszem, hogy nem is tudom, energiazabáló életmódot folytatunk, és nem tud ez sokáig működni. Elég gondolni a politikai hatalmak csatározásaira, kőolajért háborúk dúlnak. Ebben az ökofaluban mi egy viszonylag értékteremtő és alacsony energiafelhasználású életmódot szeretnénk kialakítani, mind technológiájában, mind hagyományában. Az ilyen fazsindejes tetőnek elsősorban Erdélyben van hagyománya, és az ötlet innen származik. Ebben a társasházban lelt otthonra Medgyesiné Inci, aki Paksról költözött ide. Egy panelban laktam Pakson, egy lakótelepen, és hát az is indítatás volt, hogy ki tudjak törni a panelból. Mindent ott hagyott, munkát, lakást? Nem, nyugdíjba mentem, és a gyerekeim is eljöttek már Paksról az iskolák révén, tehát senki nem lakott már Pakson. Úgyhogy ez könnyített, jó nagyot könnyített a helyzetemen, illetve hát a döntésemen, hogy könnyű volt eldönteni, hogy jövök. Annál is inkább, hogy az egyik lányom meg itt is fog építkezni. Medgyesiné Inci nem bánta meg, hogy ott hagyta a várost. Szerinte egy ilyen néhányházas faluban még van közösségi élet. Törődünk egymással, meg jó itt. Tehát ezen a téren is. Tehát nem úgy, hogy mint a munkahelyen, hogy bemegyünk, jól van, itt vagy, hogy vagy, hanem itt már ez alatt az 5 hónap alatt is érzem, hogy kötődünk egymás, vagy hát most a magam nevébe beszélek, hogy én azt érzem, hogy itt nekem, amilyen kapcsolataim vannak, azok nekem nagyon jó és nagyon értékes. Valószínűleg a közös szemlélet hozza önöket össze, hiszen azok, akik a hagyományos életre vágynak, azért költöznek ide. Valószínű. Egyik este az egyik szomszéd bekopogott, már sötét volt, hogy átmennék-e hozzá tejára másnap. Mondtam, hogy persze. Én az Egyesületem lévén is nagyon-nagyon sok emberrel találkoztam naponta, de nem voltak ilyen mély emberi kapcsolatok, ha csak nem az ember az, mert barátok voltak, meg jó ismerősök, de minden nap során, akikkel a munkába találkozik az ember, azokkal tehát nem ilyen a kapcsolat, mint akár kint van a szomszédasszony a ház előtt, és ide integet, és az olyan jó visszaintegetni. És így a hangulata meg az egészsége más, mint hogyha a panelban lakna? Igen, más, mert én óriási a szabadságvágyam, és én ott bezárva voltam. Én boldog vagyok, meg én nagyon-nagyon jól érzem magam, és ez 5 hónap alatt sikerült átállni, ha ezt lehet így mondani. Szerintem ez valahol, tehát csak az tud itt megmaradni, akibe benne van. Tehát az, hogy most valaki itt fogja magát, és ide költözik, nem tudom, hogy... Tehát valaminek kell lenni, valami előzményének. Hogyha nincs, csak így valaki ide pottyanna, nem tudom, hogy mennyire érezni jól magát. Például gyerekkorában falun nőtt fel? Igen, az nagyon-nagyon sokat számított, hogy én mondjuk ilyen helyen nevelkedtem. Az ökofalu az önfenntartásra épül. Itt van a közelben a farm, ahol a növénytermesztés és az állattenyésztés biztosítja a megélhetést. Ez volt egyébként először, és később ehhez épült a falu. Közel 300 hektáron folytatunk szántóföldi növénytermesztést. Mint szövetkezet, ez majd közel 100 tagunk van, akik beadták a földjeiket még 92-ben, amikor ez a szövetkezet megalakult, és láttak abban fantáziát, hogy a vegyszerek teljes kizárásával működő gazdaságot azzal támogassanak, hogy a földjeiket a kezünkbe adják, és hát azóta is folyik, tehát gyakorlatilag 20 éve vegyszermentesen gazdálkodunk, és emellett ugye az állattartás is nagyon fontos, hiszen ez így alkot egy teljes
képet, és hát 110 tejelőszarvas, illetve a számos állat száma 110, tehát tejelőszarvasmarháink vannak, mangalica malacaink vannak, és hát mindent ugye saját magunk dolgozunk föl, készítünk elő a piacra, tehát itt a teljes vertikuma megtalálható a kisléptékű élelmiszerfeldolgozásnak, tehát saját malomban őröljük a lisztet, húsfeldolgozónk van, zöldségfeldolgozónk van, pékségünk van, tejfeldolgozónk, úgyhogy itt készülnek ezek a helyi termékek, amit szigorúan 50 km-es körzetben értékesítünk, elsősorban a biopiacon. Végül is hány embernek adnak munkát? Hát, hogyha összességében nézzük, tehát akik az alapítvány, az Ökofalu és a szövetkezet alkalmazásában állnak, közel 30 állandó ember az, akit foglalkoztatunk, illetve az idény munkáknál, tehát amikor ugye nagyobb erőbedobásra van szükség, akkor akár többen is dolgoznak nálunk, és ők mind helyiek, tehát a Galgahévíz és a környező települések lakói. Ezen az ökofarmon nincs felesleg, és mint minden rendes gazdaságban, a trágyát is hasznosítják. Kis Judit éppen a humuszt rendezi. Ez a gilisztahumusz telepünk. A gilisztahumusz végül is egy virágföldszerű anyag, ami a talajoknak, termőtalajoknak a tápanyag utánpótlására kiválóan alkalmas. Maga a technológia ahhoz képest, amennyit ér a humusz, nagyon egyszerű. A gilisztákat telepítünk a szerves trágyába, ezek átdolgozzák azt, és igazából a földeken így kemikáliák nélkül tudunk egy olyan tápanyag utánpótlást biztosítani, ami a terményeknek kiváló terméseredményt biztosít utána. Tehát kikerül a földre a biohumusz, és azonnal lehet bele veteményezni, vagy igen, palántákat ültetni? Ezt mint trágyaként, tehát trágya helyett is lehet használni, műtrágyákat is ki tudja váltani, és akkor így nem kell attól félnünk, hogy kimosódások, talajszennyeződések lépnek fel, illetve magába az élelmiszereinkbe sem kerül bele az a sok szennyező vegyszeranyag. Hogyan került a Galga Farmra? Én gyakornokként jöttem ide 5 éve, és itt ismerkedtem meg ezzel a technológiával, ebből írtam a diplomamunkámat is, illetve egy doktori disszertációra is alkalmas ez a kutatás. De ha jól visszagondolunk elődeink életére, náluk ez természetes volt. Igen, azért korábban az állattartásból kellő mennyiségű szerves trágya tudott a földekre kikerülni. Itt most már az országban az állattartás helyzete nincs olyan szinte, hogy el tudjuk látni a termőföldeket. Ebből viszont kijuttatásra egy kevesebb mennyiség is elég, koncentráltan vannak benne a tápanyagok, illetve tehát ugye a kijuttatás is sokkal könnyebb és olcsóbb, nem kell olyan nagy mennyiséget kivinni. Mint hallhattuk, a gabonát maga termeszti a gazdaság, és saját maga őrli. Ez a mi gazdaságunkban nagyon fontos az, hogy magyar fajtákat tartsunk, ezt az állatokban is követjük, illetve a növénytermesztésben is. Ez a tönkölybúza, egy ősi búzafajta, amit bióban nagyon könnyű termeszteni, hiszen ez egy saját magát védő növény, egy bókoló kalásza van, tehát lecsöpög róla az eső, nem támadják meg a gombásbetegségek, és a beltartalmi értékei sokkal jobbak, mint a hagyományos búzafajtáknak. Tehát az abból készült liszt, illetve kenyér, az nagyon jó élettani hatásokkal rendelkezik. És ebből a tönkölybúzából teljes kiőrlésű lisztet készítenek, ami ide a pékségbe kerül. Kétféle lisztet használunk most jelen pillanatban. Van egy durvább Graham tönkölybúza lisztünk, abból is van mondjuk finom őrlésű, és őszi búza liszt a másik. De rozsliszt is akad, tehát ha arra van igény, akkor azt is elő tudunk állítani. Mindig teljes kiőrlésű lisztet használnak? Igen, tehát nálunk az előbb említettem a kőmalom miatt abban nem is lehet mást, mert az a héjától kezdve minden alkotót beleőröl, és ettől lesz ugye teljes kiőrlésű. Csak az igényekhez igazodik, vagy ezt ön is szereti? Én is szeretem. Bevallom, hogy korábban, amikor még nem hallottam róla, akkor én is a hagyományos kenyereket részesítettem előnybe, de aztán, ahogy megkóstoltam, az emésztésnek is, és a több életfunkciót is tapasztaltam, hogy kevesebb elég belőle, teltségérzetet ad, és emiatt így áttértem rá, én is, ha lehet így mondani. Tulajdonképpen ez akkor évszázados ízeket idéz. Így van, tehát nem egy újdonság, ez egy ősi bevett szokás. Régen csak kőmalmok voltak, és akkor szerintem valamivel egészségesebben is éltek az emberek. Hát legalábbis mi azt gondoljuk.
Reméljük, hogy ez a jövőben ez be is fog újra bizonyosodni, hogy visszatérünk ehhez a szép hagyományhoz. És ennek a szemléletváltásnak az eredménye, hogy Virág István is az ökofaluban lelt otthonra. 2 éve költöztünk ide. Ez a szemléletváltás miatt van? Hát ez így van, szemléletváltás, illetve hát látjuk, hogy mi zajlódik a világban, úgyhogy rájöttünk, hogy az önellátás, önfenntartás az mennyire fontos, és ebből a szempontból megpróbálunk mi is kivenni a részünket belőle. Az ugye jó dolog, hogy közel van a lakóhelyük és közel a munkahely, mert ezek szerint ez a farm és hát a közeli falu, a munka és az otthon összekapcsolódik. Igen, ez így egymásra épül. Itt, ha ellentétben sok ökofaluval, itt inkább a háttere valósult meg hamarabb. 20 évvel ezelőtt indult a Garga Farm szövetkezet, és az ökofalu az csak egy pár éve valósult meg, de már akkor tudták, hogy az egyik a másikra fog épülni. És akkor mindenben követi az itteni szemléletbeli szokásokat, tehát ön is környezetkímélően él a falakon belül? Így van, tehát a háztartás, a mosószereket is már úgy választjuk meg, hogy lebomló mosószerek legyenek, illetve amiben lehet, megpróbáljuk ezt a szemléletet képviselni. Igen, a környezetkímélő tisztítószerek. Előkerülnek hát nagyanyáink szappanfőző technikái. Igaz, a hagyomány és a modern technika keveredik. Mangalica zsírból készítettük a szappanunkat, illetve próbáltam ilyen idény jellegű és most a természetben felelhető alapanyagokat használni, ezért éppen most kell szedni a csalánt, most van a szezonja, és ez csalános szappan készült, ami egy nagyon jó méregtelenítő, tisztító hatású bőrproblémákra nagyon jó, és lemmagolajat kevertünk még bele, aminek nagyon magas az E-vitamin tartalma, tehát a bőrnek kimondottan ajándék, úgyhogy ez egy kimondottan tápláló szappan, ami most készült. De még került bele valami őrlemény is, vagy ez volt a lemmag? Az egy tönkölybúza darab volt, ami ráadásul még egy kicsit radírozza is a bőrt, miközben mossuk vele, úgyhogy ez egy ilyen nagyon hatékony csodaszernek mondható. És hát tényleg az az alapelv, hogy amit meg lehet enni, azt ugye magunkra is kenhetjük, tehát ami ugye a bőrön keresztül felszívódik, az is nagyon fontos, hogy egészséges és tápláló és vegyszermentes legyen. Úgyhogy így készül nálunk a szappan. Rendszeresen főz szappant? Igen, én rendszeresen, tehát a családom meg így a közvetlen környezetem tulajdonképpen csak ezt használja. Ugyanez vonatkozik a takarításra is, tehát ott is csak azt használom, amit én is megennék, tehát ecettel takarítok például. Én mosódióval mosok, bár ez nem magyar, sajnos Magyarországon nem terem meg. A mosódió az egy szaponin tartalmú növény, ezt egyszerűen csak a ruhák közé kell tenni, és elvégzi a feladatát. Ugyanúgy lehet vele most, mint bármelyik mosószerre, környezetbarát, és viszont a vizet nyugodtan ki lehet engedni a kertbe, ezen kívül komposztálható, lebomlik, teljesen környezetbarát és bőrbarát. Nekem 2 kisfiam van, mind a 2 ekcémás volt, és akkor kezdtünk mi is váltani, amikor ezt láttuk, hogy ez a vegyszermentes háztartással esetleg segíthető ezen a dolgon, akkor kezdtünk mosódiózni, és szép lassan az ember automatikusan átáll, próbál mindent elhagyni a háztartásból, ami esetleg ezt kiválthatja. Ez költségkímélős egyben? Igen, gyakorlatilag fele annyiból kijön egy mosás, mint az átlagos agyon hirdetett reklámos mosószerekből. Költségkímélő. Az ökofarmon a jövő nemzedékre is gondolnak. A környező települések óvodáiból hetente hozzák a gyerekeket, hogy megismerkedjenek a ma már ritkaságnak számító házi állatokkal. Ez a kis busz körbeviszi a gyerekeket a farmon, ahol vannak lovak, bocik, kismalacok, és ami mindnyájuk kedvence, a kecskék. Nagyon szeretem a kecskéket, meg az sok állatot is. És honnan tudod, hogy a kecskéket szeretni kell? Hát onnan, mert nekünk van egy állatos újságunk. És mit tudsz a kecskéről? Az, hogy az anyukának majd lesznek kicsinyei. Na de hát itt is vannak kicsi kecskék. Igen, és nagyon szeretem a kicsi kecskéket is. Ittál már kecsketejet? Hát már egy kicsit. Igen, ittam már. Milyen íze van? Jó, finom. Nagyon finom a kecske tej. Itt a farmon ugyanis meg lehet kóstolni a kecsketejet, és utána vígan lehet hancúrozni a szalmabálákon.
A Galga Farmmal közösen, együtt gondolkodva, az állattartó teleppel, a szántóföldjeinkkel 300 hektáron dolgozunk. Úgy gondolom, hogy a békesség szigete lehetne ez. Tehát nem mindenki tud itt helyben dolgozni, nem el kell járni a városba. Tehát azért ugyanúgy használnak autót. Használunk autót, nagyon-nagyon fontos ezt kihangsúlyozni, így van, hogy mi sem szeretnénk 500 évet akar visszamenni az időbe, mi sem szeretnénk ökrös szekérrel járni, nem szeretnénk ökörrel szántani, hiszen akkor valamilyen szinten a versenyképességeink, illetve maga a fenntarthatóságunk veszélybe lenne. De a jelenkorban az, hogy például egy traktor mennyi gázolajat fogyaszt, és azt ki tudnánk-e használni növény meghajtásúra, növényolaj meghajtással, úgy gondolom, hogy lehetséges. Azon belül, ha az állattartással összevonva nézzük, hogy a mi autójaink mivel menjenek, akár gázra is meg lehet tanítani őket, mert egy biogáz üzemünk is készül, ami ugyancsak a trágyából van. És hogyha a földművelés, az állattartás és az ember jólétét összekapcsoljuk, most nem akarok teljesen részletességekkel kimenni vele, igenis megvan ez a kör, hogy egy kis térségen belül az ember hogyan tudna önfenntartó lenni, és mennyire nem kellene, hogy függjön akár az euró mozgásától az élet. De itt a faluban élők mennyire lesznek önfenntartóak, tehát majd kertet művelnek, és csak a gazdaságból vásárolnak? Nem feltétlenül, nem mondhatjuk mindenkinek, hogy legyen traktoros, nem mondhatjuk azt, hogy legyen kertész. Nem mondhatom, hogy itt van 3 hektár föld, és művelje és éljen belőle, hiszen annyi ember és annyiféle különböző emberek vagyunk. Ennek az ökofalunak, ha mondhatom ilyet, mint egy idős kollégám mondta, ez még most egy tinédzserkorban lévő falu, itt még nagyon ki kell alakulni akár a közösségnek is. Ez nem jár surlódásmentesen, mindig is lesznek, és nem hiszem, hogy az 50 család mindig egy szívdobbanásra fog működni, de a lehetőség megvan bennünk, emberekben van meg. Hogyha ezt mi magunk akarjuk, akkor igen, létre tud jönni. Létre tud jönni a munkahelyteremtés, létre tud jönni az akar, hogy igenis a mi saját termékeinket tegyük, hogy mindig lesz valaki, aki mást szeretne. Ettől megy előre a világ. Ennyi volt mára. Munkatársaim nevében is köszönöm, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra a jövő héten, ugyanebben az időben.